Mutatom, hogyan készítettem el ezt az egyszerű, de igazán látványos Halloween-i sminket. A sminknek a lényeges része ezek a varratok. Ezt igazából megcsinálhatod a hétköznapi sminkedre is, viszont én arra gondoltam, hogy egy kicsit megextrázom. Úgyhogy legelőször azzal kezdtem, hogy teljesen feltapasztottam a szemöldökömet. Ezt amúgy életemben először próbálom, és nagyon izgalmas folyamat volt. Konkrétan egy papír stiftes ragasztóval elkezdtem felkenni a szemöldökömet. Ne aggódjatok, ez meleg vízzel tökéletesen eltávolítható. Nagyjából 2 rétegbe vittem fel a szemöldökömre, majd egy ilyen kis fogköztisztítóval igyekeztem minél alaposabban fellapogatni. Majd erre jött egy baromi erős fedésű korrektor és egy mattpúder. A cél az volt, hogy a szemöldökömet teljesen eltüntessem. Ez többé-kevésbé sikerül. Erős szemöldököm van és még fekete is, de annyira nem lett rossz. Aztán elkezdtem magamnak elkészíteni egy hétköznapi alapsminket. Az egész arcomra felvittem egy alapozót, majd jöhetett ugyanaz a korrektor, ami a szemöldökömre került. Ez az orromra, a szemem alá és az államra. Mindent alaposan lepúdereztem, hogy teljesen mat legyen. Felvittem egy minimális bronzosítót és pirosítót is, de nem túl sokat. Ennél a sminknél jól mutat, hogyha egy kicsit fakóbb az arcbőröm. Majd egy vékonyabb szemöldökecsetet belemártottam egy barna szemhéjfestékbe. Ezzel a viszonylag világosabb színnel húztam vonalakat az arcomra. Technikailag megfeleztem az arcomat hosszába, illetve mind a két oldalon a szám széleitől egészen a fülem tetejéig húztam egy-egy vonalat. Ezek akarnak lenni azok a bizonyos varratok, és ezzel a barnával konkrétan a vágás helyét húztam meg. Ugyanazzal az ecsettel is egy picit sötétebb barnával jobban átsatíroztam a felületet. Majd elkezdtem felrajzolni az öltéseket, ehhez pedig fekete festéket használtam, és egy nagyon vékony ecsetet. Majd ezeknek a pici vonalaknak mind a két végére raktam egy kis árnyalás sötét barnából, illetve mindegyikbe húztam egy nagyon vékony kis fehér csíkot. Ez igazából csak elősegíti ezt a 3D-s effektet. Az utolsó előtti lépés a művér, ezt egyébként a Pepco-ba vettem, és a legutolsó lépés az pedig a fehér kontaktlencse. Szerintem ez az, ami igazán megkoronázza ezt a sminket, és tök ijesztő vibe-ja van. A családom azt mondta, nagyon jól sikerült, és bevallom, nekem is tökre tetszik. De írjátok meg, hogy mit gondoltok róla.